Szeretettel köszöntünk mindenkit. Itt a legkisebbek vannak most a porondon, igen, köszönöm. És nagy izgalommal várják, hogy elkezdhessük ezt a kis betlehemest, ami azért is nagyon rendkívüli, mert itt az átlag életkor ilyen 3-4 év, egy pár gyerek van, aki úgyhogy most ez az első megmérettetésük, az első kiállásuk. Fogadjátok őket nagy szeretettel. Szabad-e bejönni a karácsonyi köszöntővel? Szabad! Közéjük
Megy előttünk szép csillag, keljetek fel, kövessük azt. Ez az éj, a csodák éjjel, muzsikál az erdők mélyen. Az égbolton csillag élet, angyalkám, mint megyek élet. Havas hideg, kárognak a sötét vajak, és bárányom mit akarja. Ez a vállán régi vállán, egyetlen a világ tája, nem kell neki suba polya, szeretetet akarója. Nézzétek csak, pásztorok, a szép csillag megállott, a világnak megváltója, itt van egy csúf istálóban. Lelkünknek megváltója, megtőlünk ez ajándékot, árad ránk szent áldásod. Néked Jézusom, sajtod szemén, kérlek, fogad el, legyen a tiéd. Néked Jézusom, úroztam én, kérlek, fogad el, legyen a tiéd. Néked Jézusom, úroztam én, kérlek, fogad el, legyen a tiéd. Néked Jézusom, sajnos vágyottam én, kérlek, fogad el, legyen a tiéd. Köszönjük a látogatást, szívetekre hulljon áldás. Hallgassátok Máriát, elaltatja Szent Fiát. Aludjél, aludjél, napon fényen, az én életemnek szép reménye. Örömes lingatlak, szívembe óhajtlak, aludjálok. Yeah.